A múltkor leírtad ezt a szót, fogalmat, hogy szankalpa. Azt jelenti, hogy célmondat, eligazító mondat, amelyeknek a magyarázata segít, hogy derűs és boldog legyél, hogy élettel kapcsolatosan ismereteid legyenek, hogy önmagaddal, a világgal és a másik emberrel kapcsolatosan ismereteid legyenek, hogy felismerd, hogy milyen úton kell haladnod. A szankalpák ugyanúgy idéző házi feladatok, mint a légzőgyakorlat. Mert elmondom itt a szankalpát, és ráborítasz, hogy milyen igaz. Ez jó. Kivész az ajtón, és ugyanúgy dühöngsz. Pedig azt mondta, a szankalpánál nyugodt vagyok. Tehát a szankalpa gyakorlat. A mindennapi életedben kell gyakorolnod. Ezért most a második szankalpát fogom elmondani. Írd le. Megmozgattad a feneket? Nem ez a szankalpa. Olyan mereven ültök. Szögletes lesz, tudod? Mozgasd meg egy kicsit a feneked, ülj kényelmesen. Tehát a szankalpa. Előítéletmentes, nyitott és befogadó képes vagyok. Mit jelent az, hogy előítélet? A jóga úgy fogalmaz, tudatlanság, sötétség. A modern pszichológia pedig azt mondja, hogy változni és változtatni képtelenség, gát a fejlődésben, beszűkülő személyiség, önmagát kizáró személyiség a dolgokból, az ismeretekből, tév ismeretekkel rendelkező, merev, konzervatív. Ennyi mindent meg még sorolhatnám. Tehát ahhoz, hogy változz, nem lehetsz előítéletes. Igaz, hogy sok-sok dolgot megtanultál, megismertél, információt kaptál, de egy új dologgal találkozol, arról az új dologról semmi információd nincs. Azért új. De a régi ismereteid szerint akarod beskatujázni, akkor már nincs ott az új ismeret, hanem a régi van csak ott. Értitek? Én most azt mondom, hogy ki szeretne húslevest fel a kezed? Senki. Na, fel a kezed, aki szerette húslevest. Én is szeretem. Nem szeretem? Akkor ne nős fel. Én is szeretem a húslevest, de nem eszem meg. Tudod miért? Mert rákkeltő. Bacillusok, vírusok, meleg ágyat. Régen, amíg a labor nem volt ennyire modern, mint most, tejben és húslevesben tenyésztették a bacillusokat, gombákat, vírusokat. Mert kiváló táptalaj. Nosza, mit visznek a betegnek a kórházba? Becsinált levest. Be is csinált tőle. Tehát ott van egy torz információt, hogy a húsleves az milyen értékes a halálnak. Persze finom. Ez biztos, hogy finom. De gondolkozol azon, hogy amit eszel, azon túl, hogy finom kell neked, vagy nem kell neked, hasznos, vagy nem hasznos? Nem. Mész a projekt szerint, a minták szerint. És azt mondom, hogy ne egyél többet húslevest,
akkor most udvariasan nem szólsz semmit, de magadba elmész ám. Mi ez? Előítéletesség. Tehát, ha fejlődni akarsz, a legelső az, hogy nem minősíted az új dolgot, hanem kinyitod, mit? Mit nyitsz ki? Nem az eszed, a szíved. A szíved. Ha a szíved kinyitod az új dolgokhoz, akkor kinyílik az eszed. Furcsa, de így van. De hogyha csak az eszeddel akarod, akkor hamarosan megunod. Ahhoz, hogy kapcsolódj, ahhoz nyitottnak kell lenni. Az azt jelenti, hogy bármilyen szokatlan, furcsa dolgot tapasztalsz, hallasz, látsz, észlelsz, érzékelsz, hagyod, hogy jöjjön az az információ. Minél több információd van, annál jobban tudsz eligazodni. 2 információból csak 2 felé mehetsz. És vagy eltalálod, vagy nem. De 100 információ az már elégséges ismeret, hogy megfelelően tud választani. Tehát engedj minden információt, és ne minősítsd, ne véleményezd, ne ítélkezz. Hagyd! Az őszi baracknak miért őszi baracka neve? Mert mikor érik meg? Mikor? Májusban. Hát érik májusban. De igazán mikor lesz érett? Ősszel. Tehát, hogyha te egy új információt, vagyis az őszi barackot májusban szeded le, hát le lehet szedni, de éretlen. El is dobod. Tehát hagyd, hogy jöjjenek az információk, és annál több lesz a tudásod. És amikor már sok-sok információd van, és az érik is, akkor már lesz, mert gyakorlod tapasztalatod, és akkor majd tudsz helyesen választani. Ma nagyon sokan úgy vannak, hogy ezt nem tanultuk az egyetemen, akkor nincs. Atya Isten, mennyi mindent nem tanulnak az egyetemen, meg a főiskolán. Nagyon sokszor találkozom ezzel, hogy ugyan kérem, miért mond ilyet? Miért mond ilyet, hogy a vegetatív idegrendszert lehet irányítani? Én tanítom az egyetemen, Budapesten, az Orvostudományi Egyetemen, hogy a vegetatív idegrendszert nem lehet befolyásolni. És akkor miért állítok én egy nemzetközi kongresszuson ilyet, hogy lehet? Mert így tanítja, 20-valány éve meg így tanulta. Rosszul. Születésed pillanatától irányítod a vegetatív idegrendszer, csak nem tudsz róla. Az, hogy egy gondolatod által megváltozik a vérnyomásod, székleted, légzésed, az a vegetatív idegrendszer befolyásolása. Az, hogy ér valamilyen inger, elfehéresz, vagy kivörösödsz, az is a vegetatív idegrendszer, amit te irányítasz. Igen? Vannak ma is tudományos tévhitek, amit ma is tanítanak. De amikor a gondolatoddal leállítod, akkor is befolyásol a vegetatív idegrendszert. Nem értem, hogy ami kézzelfekvés világos, azt a tudomány miért nem érti. Tehát csak akkor tudsz előbbre jutni. Ha örülsz mindannak, amit tudsz. De amit már idáig tudsz, az új dologhoz ne használd. Nem lehet. Mert akkor a régiben vagy. A múltban vagy. A jelenben van az új ismeret, ahhoz kell kapcsolódnod. Ez nem azt jelenti, hogy úgy kell azonnal csinálnod. Győződj meg róla. Tapasztalj. És hogyha nyilvánvalóvá válik, hogy az új nem jó, akkor használd a régit.
De ha nyilvánvalóvá válik, hogy az új jobb, mint a régi, akkor miért csinálod tovább? Kérdeztem tőletek, hogy szoktatok megsértődni? Igen? Igen? Mindenki? Egyszer biztos. Hogy érezted utána magad? Jó? Nyújtsa fel a kezét, aki jól érezte. Senki? Tehát akkor logikus, hogy soha többet nem sértődtél meg. De? Tényleg? Akkor egész biztos a másodszori sértődésedkor már jól érezted magad. Akkor sem. Na de a harmadik már biztos nem volt. 23., 103., 1003. És egyszer nem érezted jól magad. Kérdezem én. Miért csinálod akkor még mindig? Látod? Megtapasztaltad nem egyszer. Ez csak egy példa. De hány ilyen van? És még mindig csinálod? Tudod, hogy nem jó a cigi? Tudod, nem jó veszekedni? Mégis csinálod. Ezért mondtam, hogy sokszor csak úgy nézünk ki, mint emberek, de a tudatosság hiányzik. A jóga a tudatosság tana. Azt mondja, hogy minden pillanatban légy tudatos. És legalább tudatosan ne csinálj olyat, amiből balhé lesz. Tehát akkor ne sértődjetek meg többet. Olyat nem lehet csinálni. Próbálgasd. Próbálgasd. Folyamatos öntanítás a jóga. Tehát légy nyitott, légy befogadó, és hagyd, hogy érjen benned, mert akkor előbbre fogsz jutni. De ha ragaszkodsz a régihez, amitől idáig is szenvedtél, akkor tedd fel a kérdést magadnak, valóban ember vagyok? Vagy csak egy bábú? Egy bábú, akit a minták ugráltatnak. Egy marionett figura, dróton rángatnak. A jóga szabadság. És itt csak rabszolgák ülnek. Kinek van bekapcsolva a mobiltelefonja? Ezt se hoztad? Helyes. A legmodernebb rabszolgatartó, ilyen még az emberi történelemben nem volt, ez a mobiltelefon. Én nem mondom, hogy haszontalan szerkentyű, de amíg be van kapcsolva, a személyiséged nagy része benne van. A figyelmed állandó ott van, szól már, na mi van? Nincs nyugtad. Állandóan izgulsz. Nem kapkodsz, hogy 3 csengetés után kikapcsol. Nem vagy szabad. Tehát szabadulj meg mindenféle fajta előítéletettől, mert csak te önmagadnak ártasz vele. Ezért semmiről és senkiről ne mondj véleményt, ne ítélkezz, mert ítélkezni csak az ítélkezhetne, aki tökéletes. A tökéletes pedig nem teszi. Miért? Mert tökéletes. Nos, a tökéletes nem tesz, akkor tökéletlen miért tegye? Azért, mert elhiszi, hogy akkor ő tökéletes. Ez az anatómiája a pletykának, a rossz indulatnak, a mások megszólásának. Mert akit én pocskondiázok, attól én több vagyok. A kritika, a bírálat, az mind az előítéletből fakad. És abból, hogy azt hiszem, hogy akkor én több vagyok. Rodin szobrászmesterről jegyezték föl, abban a korban igen sok prűd
nő és férfi volt, és amikor az aktszobrait kiállított először, akkor borzalmas dolgokat írt róla a Le Figaro. És akkor vitték az újságot hozzá, és mondták a barátok, hogy mester, hát válaszolj nekik. Hát micsoda pocskodiázásokat írtak rólad meg a szobraidról. Rodin éppen akkor mintázott egy másik aktot, és csak mosolyogva egyit mondott. Ha szobrot tudnának csinálni, nem írnának kritikát. Ilyen egyszerű. Mindig azok kritizálnak, akik nem tudnak valamit. És mivel nem tudnak, ezért azt hiszik, ha kritizálja a másikat, akkor ő van fölül. Csak ez egy pszichológiai paradoxon, mert pont még mélyebbre kerül, és ezt tudja. Ezért kritizál még többet. Önmagunkat ámítjuk. Tehát légy előítéletmentes, akkor nyugodt leszel és vidám. Hagyd, hogy minden információ, a legvadabb is, csak jöjjön. Hadd jöjjön. És akkor tudsz helyesen eligazodni, nem ítélkezni, eligazodni. Tehát légy előítéletmentes, nyitott és befogadóképes. Ez egy szankalpa. Ám itt nincs vége. Most jön majd a könnyű része. Gyakorold. Gyakorold. Ahogy innen kilépsz, a jövő hét szankalpáig egy heted van, hogy ezt gyakorold. Itt és amott vagy, előítéletmentes vagy az illetővel, hogy áll a frizurája? Néd a műszempillájával. Na és? Tied? Hát nem. Hát ha neki jó, hogy legyen. Miért kell neked megszólni? A jóga ezekre mutat rá, a legmélyebb pszichológia jóga. A mi pszichoanalízisünk még a felszínt se nagyon vakarja. Tudom, mert szakmám. A felszínt se vakarja. Kedves pszichológus kollégák, tudom, hogy nem ez a véleményetek, ha van köztetek. De akkor is ez az igazság. Nos, tehát házi feladat ma már 2, jövő héten már ne gyere, mert 3 lesz. Szóval itt meló van, kedves barátaim, meló. Senkit nem fogok kihívni, felelni. Nem az én dolgom. A te dolgod. Az én dolgom annyi, hogy felelősséggel vezesselek és tanítsalak, amely által több lehetsz. Az ellenőrzés nem az én feladatom. És nem is vállalnám. Tapasztalatból fogom, illetve a tapasztalatodból fogod az életedet megváltoztatni. Ehhez kívánok neked segítséget nyújtani, a légzőgyakorlatokkal most, és a szankalpával. Hát mind a 2 házi feladat. De nem én kérem számon, hanem az, hogy jól vagy-e. Te kéred számod, bizony. Te vagy a tanár, és te vagy a tanuló. Én csak információt adok. Én tudást, életet senkinek nem tudok adni. Szeretném tisztázni, hogy nehogy azt várja valaki, majd én leveszem róla a karmákat. Ha tudnám, se venném le. De nem tudom. Ne várd tőlem, hogy én meggyógyítsalak. Nem tudom. Én csak információt tudok neked adni, hogy hogyan változz, hogyan alakíts magad, és hogy gyakorolsz, abból lesz sok-sok információd, tapasztalatod, megtapasztalásod, felismerésed, és abból lesz a te tudásod, amely az abszolút tudás.
az abszolút tudás, amit megtapasztaltál. És soha ne hagyd, hogy amit megtapasztaltál és helyesnek tartod, mert megtapasztaltad, hogy ezt bárki megvétózza. Nekem már olyan sokan mondták, hogy miért nem veszel már egy kis húst? Nem szereted? De! Csak miért nem eszel? Mert nem akarok meghalni. Azért csak egyél húst. Meddig? Nem sokáig fogsz tenni húst. Mert a szervezetet tiltakozni fog ellene. A húsevők megerőszakolják a testüket. Ugye nem tudtad? Na, most indul benned? Kezd. Ha? Kérem szépen, én megtapasztaltam, hogy az jó. Vagy csak finom? Vagy csak finom? Kérem szépen, a húsban olyan anyagok vannak, amelyek az ember szervezete szükséges. Igaz? Igaz. És még mi van benne? Arról a fáma már nem szól. Ez körülbelül olyan, hogy kapsz egy puszit és 100 pofont. Na, ilyen a húsevés. 100 pofont elkülsz egy puszié. Nem jó arány. Tehát most provokáltalak, hogy elindul-e benned a megszokás. Hogy kérem, én már régóta így eszem, és még soha nem volt semmi bajom, meg disznót is szoktam vágni. De ezt nem tudod, hogy az a méreg, amely a disznó halálfélelméből biokémiai változásokat hoz létre a húsába, és azt nem megeszed, hogy attól van a te halálfélelmed. Hoppá! Na most ez meredek volt. Kezdesz már berzenkedni? Ha? Nem csak azért mondom, hogy kipiszkáljam belőled azt, hogy most mennyire vagy előítéletes, hanem én az igazat is mondom. Tehát ne lepődj meg semmin soha, hagyd az információt, és akkor tudásod lesz.